Na, hello, sziasztok, lányok, fiúk! Itt van az a diófa, amit kijöttünk Hajdukóra megcsinálni. Szóval nem kérte teljesen az ember, hogy levágjam teljesen az egész részét, hanem csak így a oldalsvágokat. Tessék. És fent a törzs korona az meg megmaradt. Így. Le lett széve onnan a kéménytől, a háztól kezdve. Itt van, nézzétek, amit levágtam. Volt vele munka azért, nem hiányolta saját magát. Itt van jócskán bőven. Úgyhogy csinálunk ilyen munkát is, mindez. De hát egy ilyen nagy diófa, mondjuk rá itt még nem is kellett az egészet csinálni. Ha kellene egy egészet csinálni, akkor megbeszéljük az árat. De ez a diófa beteges. Ezt ki kellett volna vágni totálisan, de hát az ember nem akarta, meg szerintem nekem se lett volna időm egész nap is maradni. A másik dolog, itt is van egy kevés, amit most utoljára vágtam le. Még az a jó, hogy a dió hajlékony, nézzétek meg. Hogy is közelítsak rá, na mindegy, jó. Ez egy rövid videó lesz, de viszont beteg a fa. Beteg a fa, és ezt senki nem tudja leállítani. Sajnos. Lássátok, ott is. Úgyhogy volt mit levágni. De még lehetett volna, de én azt mondom, hogy ez elég nehéz munka. Na jó van, halljuk egymást. Sziasztok, minden jót!